Lányok, na sziasztok srácok, ez egy újabb videó, ugye egy újabb videó. Ugye van a másik csatornám, és arról szoktam meg, hogy újabb, de ez egy új csatorna, és eljöttem nektek egy Robloxos videóval, egy Still a Brain Rottal, mi itt is lenne, update. Nem tudom, hányan játszatok vele, de megéri. Buggos egy kicsit. 300 km. Reklám. Nem mondjátok, hogy nem tudom, mi ez. Tudom, hogy a Robloxban nincs reklám. Ezeket dobálja a telefon, majd meg lesz javítva. Rebirteltem már egyet. Volt nekem mindenféle jó, ezt eladtam, elrebirteltet. Láthatjátok, elég fagyos vagyok, hogy nem látjátok? Nem tudom. De valamelyiket eladom most. Igen, ez van. Talpadi ferrót eladjuk, és kimegyünk a szobba. Mit vegyünk? Gyunk. Na jó. Na, igazából mit vegyünk? Borbáloni, nem éri megírni. Nincs legyen. Nem éri meg. De állj meg, Borbáloni. Nincs hang. Ja, fő van. Cimpanzini bananini. Nem tudom ellopni tőled. Na figyelj. Cimpanzini bananini. Be tudtok jelölni. Gépen is. Megmutatom mindjárt nevem, csak lelokkolom a bézem. Cimpanzini bananini. Tudtok rám Cimpanzini lépni. bananini. Van egy másik, ami modded, abban van egy serum. Abba bevehetlek titeket. Ez a nevem, Levente 1015, nagy lövel. És a PC-t majd mutatom a kövi videóba, kövi Robikba. És nem, ez egy Robis csatorna. Na jó van, hát ezért nem szeretek telefonon videózni. Lehet valamit ki tudok vágni, ha kivágom az egészet, akkor már nem tudjátok, miről beszélek. Eladok valami, ezt a kaktóhipapótól. Szarok. Nem láttam be. Szerintem nincs. Nem kereshetünk semmit. Kész, már este van. Nálunk. Magyarországon. És hát... Ó, Chef Crabrakadabra. Chef Crabrakadabra. Hazaviszem. Odin-din-din-dunra gyűjtünk. Szerintem egy pár letöltéssel van gond, mert jóval hozom. Most tudom, hogy jöhetnek a lájkok. Hová nézzétek meg ezeket, ha dobáljátok felé a lájkokat. Minden feliratkozást. És ugye jött ez az új hype-olás, vagy mi ez? Aki tudja, hogy én nem tudom, az a hype-olja is. Nagyon megköszönném, de azt tudom, mi az, akinek bejött, az hype-oljon. Én se tudom, mi az, de attól még ne. Tehát mondjuk, ja. Csak ez nudli volt ez a pénz, amit eladtam. Ezért
kéne belefogni. Majd lesz gépes videó. Lehet gépen is lesz csatornám, ha megoldom milyen kód az, vagy nem tudom mi az. Küldjétek. Na, végre. Küldjétek el, hogy milyen kód az. Na. Hyper is tanulni. Következő, nem tudom hol lesz, PS-en legyen. Hú, csak ott nem ismernétek, nem mindegy. Egy gépen vagy nem tudom hol lesz. Nem lehet, tableton lehet. Ez meg bugos. Hú, nem tudom, gép az egyetlen. De hogy a telefon hogy bírja? Jó kérdés. Lehet egyet-kettőt ebből kivágok, hogy ne zavarjon mindig. Olyan van, és akkor dobja be. Glorba Fruttodillo nem éri meg szerintem. Giraffa celestre. Ó! Giraffa celestre. Giraffa celestre. Na, Giraffa celestre. ezt utálom a legjobban. Giraffa celestre. Giraffa Ezt celestre. gyűlölöm, amikor elveszik előlem. Giraffa celestre. Giraffa celestre. Ha tudtok adni valami brain rotgoodot, vagy ilyent, az megköszönöm, ha adnátok. Ti nézők. Blueberry, Blueberrini octopusini. az mennyit ad már? Lávás event van. Ám azt jelölhettek be és joinolhattok. Na jó. Majd kiírom, hogy mikor játszok, és tudtok velem együtt játszani, én mindenkit szívesen várok. PS-en is ott Levente Brown a nevem. Levente nagy lövel, külön Brown nagy bövel. Frigo camelo. Frigo Camelo. Sigma! Itt is Sigma boy. Sigma boy. Visszük haza. És majd ezt a fuse machine-től és megmutatom, hogy miért, vagy hogy aki tudja, azért még fuse machine-ot teszünk egy videóban, nem? Írjátok, ha meg lesz a 10 like elsőnek lesz fuse machine, meg hogy írjátok, hogy valamit akartok, akkor abból lesz. Robloxos, vagy mindennyian. GTA-s is lehet. Csak ahhoz majd külön csinálok egy csatit. Ha úgy kéne, hogy minden játék tudjátok ilyen külön csat is. Jó, most jó a telefon. Hú! Kicsit álmosodok. Pány óra van? 22 vagy 22 óra 10. 10 nem 10 óra, mennyi? 10 óra van már. Na, 10 óra van. Hát, ha elszítok, ne csodálkozzatok. Nálunk 10 óra. Amikor én veszem fel az adást. Brain rotjaimat eladom. Vagy a fölöslegeseket, Bonikát azt eladom. Csak a... Nem kellett volna most fölvennem a... Jó, le akartam ütni. Nem most akartam fölvenni a videót, ne... De nem. A hónapra ki kellett volna aludni magam, mert videó. Írjátok meg, hogy hónap legyen a videó. Bár ha nem megnézitek. Másik ilyen Ubercraftos videó. Tudjátok, hogy Sajtanis 2 Ubercraft videójában 10 000 megtekintés volt, meg nem tudom hány like. Hozta nem tudom hány feliratkozót. Ezért én csináltam azt a videót, szóval nekem is lehet dobálni a lájkot, meg a feliratkozást. Tényleg én csináltam, ugyanaz a nev. És én csináltam. Kulfiokú van, Robloxos. Create-áltam új akkuntot.
ugye van a Gmail, tehát nekem 3 van. És ja, töltőnre tettem a mobilon, Szimpanzini Bananini. Mindjárt kiszimpanzol az én bázisam. Mit akartok innét? Nincs semmi. Nincs semmi, jó. Nem is termel ez az orángutin is. Chimpanzini bananini. Ha lefoglalták a kedvenc, amit termel, csak átverem. Chimpanzini bananini. Kell neked? Chimpanzini bananini. Chimpanzini bananini. Nem kell neked. Egy kurvára. Bocsát. Nem kell. Nem akarok nem beszélni. Nem csak ahogy túl a playerekkel, mert elég buták. Írjátok meg, hogy az angol playerek buták vagy ne. Akik elvesznek mindent, meg ilyenek. Tönkreteszik a műveteket. Írjátok meg, hogy azok-e. Blueberrini octopusi. Ja, blue. Kell nekem a blue, vagy nem? Nem kell. És hadd vigyék. Van nekem ilyen blue. Itt van-e? Hol van? Itt. Elég jó termel ez a blue. És ki is lépett? De béna. Jó, nem mondjuk, hogy béna, mert amikor betörnek, én is szoktam kilépni, de szerzek egy ilyen 6000-et termelőt, már egyből kilép. Tehát azért én nagyon figyelek a bézemre, lopkodással. Szóval kell figyelni a bézemre. Tőle nem kell semmi, majd lopokkal jönnek mások, de nem üti. Kell lega. Beszpónolt, itt van. Chef Crabracadabra. Hagy nézem, most itt van. Pont megütöm a videót, vagy valami. Bocsánat. Mert én nem tudom, hogy ki néz, vagy mi, hogy van, vagy ki merre áll. Szóval nem tudom. Na szerintem ennyi lett volna a mai videó. Lesz majd holnap is. Írjátok meg kommentbe, melyik brainrot tetszik innen nektek. Na, én Brown Levi voltam, ahogy a többi videómban. Na, sziasztok!